Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Engedjék meg, hogy bemutatkozzam, Zupkó Gábor vagyok, az Európai Bizottság Magyarországi képviseletének a vezetője, és mint házigazda nagy szeretettel köszöntöm Önöket itt a konferencián, melynek megszervezése a Magyar Közgazdasági Társaságot dicséri. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A napokban és a következő hetekben ünneplünk. Magyarország Európai Uniós tagságának 20 éves évfordulóját ünnepeljük. Ez az ünneplés nyilvánvaló a szépre emlékszem kereteiben történik, de egy számadásra is lehetőséget ad. Mit hozott az uniós tagság az egyén számára? Mit hozott az uniós tagság a közösség számára? Milyen szabadságokkal élhet az egyén? Az utazás, a tanulás, a vállalkozás, a munkavállalás szabadságával. Mit jelent az országnak a nemzetközi közösségben nagyobb befolyást? A egységes piacon belül olyan lehetőségeket, gazdasági fejlődési lehetőségeket, amelyeket egyébként nem érhetne el. A kohéziós politikán keresztül olyan támogatást, ami a versenyképességét növelheti azoknak a régióknak is, amelyek egyébként nem tudnának anélkül sikeresek lenni az egységes piacon. A magyar gazdaság az egységes piacon rendkívül sikeres, rendkívül integrált, azt is mondhatnánk, az egységes piac ennek a gazdaságnak az egyik motorja. De ne felejtsük el, hogy a csatlakozás az egyúttal egy visszatérés. Egy visszatérés, hiszen ez nem csak számokról, nem csak gazdaságról, nem csak egységes piacról szól, hanem egy visszatérés egy közösségbe, ahova Magyarország történelme, kultúrája, hagyományi alapján egyébként is tartozik. Amikor egy ilyen évfordulóra van szó, az ünneplés mellett azért annak is van helye, hogy területenként, szakterületenként áttekintsük, hogy mire jutottunk. Áttekintsük, hogy milyen eredményei voltak az egyes szakpolitikáknak. A Magyar Közgazdasági Társaság arra vállalkozott, hogy egy konferencia sorozat keretében szakpolitikai területenként áttekintse, hova jutottunk, milyen eredmények vannak, milyen kihívások vannak, és az alapján milyen jövőt láthatunk. De ennek a konferencia sorozatnak egy fontos állomásához érkeztünk. Megtiszteltetés, hogy az Európai Bizottság Magyarországi képviselete adhat helyet ennek, és engedjék meg, hogy ezúton köszöntsem is nagy szeretettel vendégeinket, akik az első panelben fognak előadást tartani. Elsősorban Oliver Röpke urat, az EGSZB-nek az elnökét. Köszönjük, hogy itt van velünk, megtiszteltetés, hogy köszönhetjük Navracsics Tibor miniszter urat a konferenciánkon, Kovács Árpád urat, a kormány stratégiai bizottságának tagját, a Költségvetési Tanács volt elnökét. És hát természetesen nagy szeretettel köszönöm Pleschinger Gyula úrnak és Barát Etele úrnak, akik a Közgazdasági Társaság részéről ezt a konferencia sorozatot lehetővé tették, és azt gondolom, ők is kiérdemelnek egy tapsot, hiszen rendkívül fontos szakpolitikai hozzájárulásuk van ahhoz a gondolkodáshoz, hogy mit is jelent az uniós tagság Magyarország számára. Hát ezekkel a szavakkal azt gondolom, hogy át is adhatom a szót a vezetőelnöknek, elnök úrnak, öné a szó. Köszönöm, hogy meghallgattak, és jó tanácskozást kívánok. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, nagy tisztelettel köszöntöm Önöket, és köszönöm szépen, hogy megtisztelték ezt a rendezvényt. Mindenekelőtt az én tisztem az, hogy megköszönjem az Európai Bizottság budapesti képviseletének, hogy helyt ad a rendezvényünknek, és úgy gondolom, hogy méltó körülmények között tudjuk. Hát azt akartam először mondani, hogy lezárni ezt a rendezvénysorozatunkat, de mégsem mondhatom, mert az eredeti tervek szerint ez lett volna a zárókonferencia, de úgy alakult, hogy valahogy sikerült ezzel a konferencia sorozattal olyan érdeklődést keltenünk, és ez Barát Etele érdeme főleg, hogy számos olyan szakosztályunk, akikre korábban nem gondoltunk, illetve társszervezetek is jelezték, hogy nekik is lenne mondani valójuk
20 éves Európai Uniós tagságunkkal kapcsolatban, úgyhogy még várható egy néhány, körülbelül 5 rendezvény ezzel együtt, mint egy 30 rendezvény keretében tekintjük át azt a 20 évet, ami a csatlakozásunk óta eltelt, összegezve azoknak tapasztalatait, sikereit, esetleg kevés vagy kisebb sikereit, és megpróbálunk összeállítani olyan javaslatokat, amik a jövőben előre vihetnek minket. Hát én is nagy tisztelettel köszöntöm a mai előadóinkat, Olivier Röpke urat, az Európai Gazdasági és Szociális Bizottság elnökét, aki 2009 óta tagja ennek a bizottságnak, és 1 éve pedig már az elnöke. Nagyon sok eseti bizottságban szerepelt, illetve elnökölt ezeket a bizottságokat, számos területen volt raportőr, szociálpolitika területén kiemelkedő eredményeket tudhat magának, és a munkaügyben is meglehetősen járatos. Tisztelettel köszöntöm Navracsics Tibor urat, megköszönve miniszter úrnak, hogy elfogadta a felkérésünket, és természetesen Kovács Árpád urat, aki a korábban felsoroltak mellett még a Magyar Közgazdasági Társaságnak is hosszú időn keresztül volt elnöke. És ennyi bevezető után én át is adnám a szót Röpke úrnak, hogy megtartsa előadását. Megjegyezve azt, hogy Röpke úr vállalta azt, hogy ha 1-2 kérdés fölmerül még a hallgatóságban, akkor az előadása végén kész arra válaszolni. Well, good afternoon, and thank you very much for this invitation, dear Minister Navracsics, dear President Pleschinger, dear Ambassador Zupkó, dear Mr. Kovács, and dear Ettele Borat. It's really a pleasure to see you again. We know each other from the European Economic and Social Committee. I would like to also greet my colleagues from the European Economic and Social Committee, the members who are here present, and dear guests. First of all, thank you very much for this invitation from the association, Economic Association. When I received this request, I immediately said that yes, of course, I would like to attend this important event, because I was always an advocate of enlargement in the past, enlargement rounds in the past, but also regarding enlargements that are ahead of us. I'm convinced that enlargement, in the end, if it's managed in the right way, I think brings stability, more political stability in the end for us and for our neighborhood, which is the precondition for the success of our European model. And therefore, I would like really to thank you for inviting me to speak at this important event and to discuss this issue 20 years after Hungary's accession to the EU, state of play and the future. Because we in the ESC and the European Economic and Social Committee, we are convinced that the EU, the European Union, is our common house, a shared project based on solidarity and fundamental values, where the EU institutions and member states are respected. And as all the institutions, also the EU, our common house, is facing common challenges, and we must all together find solutions for them. And I think dialogue is, first of all, functioning dialogue is the precondition for this. So therefore, I'm grateful for this invitation here. And I have to say once again, I'm grateful that this enlargement took place. I still remember when my country, Austria, envisaged its accession to the European Union. It was also a long process, long discussion process, but I think the accession of our neighboring countries, especially Hungary, was really key to bring Europe together and to make sure that this Europe will be a project of solidarity for all Europeans. One of the most important residents in our common house is the civil society, and I say this because I'm the president of the ESC, which is the voice of organized civil society in Europe. We bring together the expertise and insights from the civil society organizations, from the social partners, but also from NGOs to the EU's legislative process. And with this diverse membership,
which is divided into 3 groups: employers, trade unions, and other civil society organizations, our committee ensures that a broad spectrum of perspectives from civil society are brought to the forefront of EU decision making. So we are the bridge between EU institutions and civil society, and we try to play this role also for the future. I will come back later to this when we talk about future enlargement processes, because I think we can also take some lessons from past enlargement procedures for the future. But in our committee, through public hearings, consultations, events, conferences, we actively engage with stakeholders such as businesses, trade unions, NGOs, and other interest groups. We gather their input and channel it to the institutions to inform EU policies and initiatives. And this inclusive approach not only enhances the transparency of the decision-making process, but also ensures that the voices of EU citizens are heard and valued. Furthermore, our committee plays a pivotal role in disseminating information and in effectively communicating EU's policies. We increase awareness and understanding of EU affairs to citizens and stakeholders. This is also our role for the European elections. In this sense, I recently had the pleasure to sign a memorandum of understanding with EP President Roberta Metsola, with the goal of taking Europeans to the polls in June. And I'm grateful that our members, all our members, also our Hungarian members, play an important role to engage in debates, in discussions with civil society and with citizens in member states. But we do not only contribute to policy making, we play also a role in the crucial task of monitoring and evaluating the implementation of EU policies. We assess their economic and social impact and provide valuable feedback to the institutions. The ESC contributes significantly to identifying both the strengths and weaknesses of EU policies, paving the way for their continuous improvement. Our committee, as the voice of organized civil society, stands as a watchdog for European values and objectives. So we stand in our committee for a democratic and inclusive Europe. Dialogue and cooperation with civil society, including social partners, is essential for a stronger, more cohesive European Union. So civil society participation has to be meaningful and not only at the superficial level. That's what we always emphasize towards the European institutions. Unfortunately, this is not always the case. Civil society organizations are very often consulted too late in the process or even excluded from decision-making process. The EU and its policymakers can play a crucial role in embracing input from civil society by agreeing, for example, on guidelines and common standards on the right to association and civil dialogue to be implemented in all relevant processes. We hope that the next European Parliament understands this need. That's why on the 20th of March, our committee adopted a resolution. We called on all European citizens to use their democratic right to vote and cast their ballots in the fast approaching European elections. We made this call in a resolution in our plenary session, and this resolution stated clearly that no EU country can cope with challenges like rising inflation, wars, migration, or the climate emergency alone. Nationalism, populism, and single-state solutions are not the answer. Therefore, we are calling for European solutions. Collaboration, cooperation, and convergence are necessary to face the current challenges. That is why the resolution calls on people to vote for a democratic, united, sustainable, competitive, and social European Union with all citizens at its heart. But now let me turn to another foundation stone of our European common house. This is cohesion policy, and I'm really pleased and grateful that I had already another exchange with Minister Navracsics. We met already at several occasions at the informal Cohesion Council, but also the Cohesion Forum,
in Brussels, because I'm convinced that cohesion policy is a key pillar for managing enlargement and for bringing Europe together. It's somehow the glue for united and for convergence and for united Europe. I believe that cohesion is the most important long-term investment policy and has helped the single market to function more effectively by stimulating long-term growth and competitiveness. And it's also a key instrument for a successful enlargement, for the recent enlargement, but also for future enlargement steps. Therefore, our committee is absolutely in favor of strengthening cohesion policy. I will come to this in a minute. And I'm also pleased that this will most probably one of the priorities of the upcoming presidency, and we are in the ESC are ready to contribute to this key priority with our ideas, also already involving representatives from candidate countries, because I think cohesion policy will face an enormous challenge in the light of upcoming enlargement rounds. So, but our meeting here today in Budapest is taking place right after the publication of the 9th cohesion report. And this is a document which shows how, in these turbulent times, cohesion funds are indeed working and have contributed greatly to supporting public investment, advancing social and economic convergence, and improving administrative capacity. Cohesion funds have been a key tool to help mitigate the asymmetric impacts of the recent crisis EU and its member states are facing. In recent years, cohesion policy played a dual role in ensuring harmonious economic development in all EU regions. On one hand, it increases long-term economic development and resilience. On the other, helps preserve the EU economy from the most immediate consequences of those multiple crises. Cohesion policy's flexibility has been effective and essential in safeguarding economic development and overcoming short-term economic shocks. However, in order to decrease vulnerability to these same economic shocks, economic resilience must be enhanced. This can only be done by increasing economic cohesion, with the upward convergence of EU regions remaining at the heart of this cohesion policy. Our committee, the ESC, is currently drafting an opinion on the 9th cohesion report, in which all these important elements will be further addressed. This opinion will be adopted in our May plenary, where our members will discuss their conclusions with Cohesion Commissioner Elisa Ferreira and the President of the High-Level Group on the future of cohesion policy, Mr. Rodriguez. Our message for the future cohesion policy is not only about funds. Cohesion policy is first of all about people. It's about regions, cities, and civil society. It is about the soul of the EU, and as I said before, it's somehow the glue that keeps Europe united. It is necessary to help member states, regions, and civil society actors to contribute. And indeed, alongside economic prosperity and convergence, we must foster a more social European Union through social cohesion. And I think it's also worth it, 20 years after enlargement, to look back and with all the criticism that we have also towards the European project, the shortcomings, to say this is not only an important project, it is really absolutely essential if Europe wants to keep its position, also its geopolitical position, as a role model, a social and economic role model for the world. And I have to say, we, even if we are always critical, we appreciate this, and I think we should recognize also the contribution of the European Union in terms of cohesion policy, but also in terms of upward social convergence. And this is something I would like to discuss now, because I think we must also foster a more social European Union through social cohesion. And this requires a concerted effort to promote upward social convergence, invest in skills development,
and address poverty and inequality. By prioritizing these pillars, the EU can cultivate a more inclusive, resilient and interconnected society where everyone has the opportunity to thrive. Since 2017, the European Pillar of Social Rights has been very useful as a compass for navigating today's megatrends and addressing common employment, skills and social challenges. I know we discuss now a lot about Europe's competitiveness, and also we in the committee, we are engaging in this process. We are contributing with ideas how to enhance and to foster again Europe's competitiveness. But I myself, I call it always sustainable competitiveness. I think it should not go at the expense of social rights. I think it has to go hand in hand. And therefore we in the committee, we supported from the very beginning very much this European pillar of social rights as a compass, but also as a contribution to member states to have, let's say, at least a certain set of joint and common standards, social standards in EU member states. Because I cannot hide that I'm coming from the trade unions, and I think in the long term we cannot afford to have first-class citizens or first-class workers and second-class workers. So we will have always differences in wages. Nobody wants to have one unique or one single European wage, but I think we need more convergence, and therefore I think the pillar is really the right instrument to foster this development, because this pillar has allowed for upward convergence in working and living conditions in the European Union. And this is why our committee believes that the pillar's implementation should remain a key priority in the future, and we look forward to the review of the European pillar in 2025, and as committee we will definitely contribute it. I'm also very pleased that I could sign just 2 weeks ago the interinstitutional agreement about the future implementation of the European Pillar of Social Rights. It was an agreement that was signed by the Belgian presidency on behalf of 25 member states, including Hungary, the European Commission, the European Parliament, and most of the social partners and civil society. And the ESC was invited to sign it. And I was really grateful that we were invited, and all our 3 groups decided that we should join this strong commitment, without preempting, of course, the position of the different groups for the future. But I think it is important. And together with the leaders of the EU institutions, we have underlined in La Hulpe that progressing on the implementation of the pillar should remain a key priority for the European Union and member states, as well as for candidate countries. Bold policies are needed in the EU countries to reach the headline targets agreed by the member states on employment, training and poverty reduction by 2030. We believe that everybody in Europe should have opportunities and no one should be left behind. To meet current and future challenges, we need a renewed social contract for Europe to secure social rights, gender equality, better living conditions at all stages of life, and decent labor market conditions. Public policies should put people at their center to foster their right to live in freedom and dignity, paying particular attention to marginalized groups. Let me also add one parameter that we need to take into account in the coming years. I mentioned it before, and this is cohesion and enlargement. Cohesion policy was vital in the past and will be vital for addressing the economic and developmental challenges faced by potential future member states. I believe that the policy should be tailored so that civil society partners can have the opportunity to participate and take advantage of the funds. In my manifesto that I presented 1 year ago before I was elected as new ESC president, I proposed to involve civil society representatives from EU candidate countries in the committee's advisory work. We were the first EU institution that proposed this, and I was really, really proud and grateful that in our committee all 3 groups, employers, workers and civil society, agreed
that we should be the front runner, the pioneers for involving candidate countries in our work. So we have decided this, and here once again I have to say it was decisive that we had the support of the European Commission, of Commissioner Vahely, and of Commission President von der Leyen, who was absolutely supporting this project, also the European Parliament and other institutions. But they supported it politically and also financially. And I'm really proud to say that we are now the first institution that has not only observers, because it's something different if you're an observer or if you're, we call them honorary member. Honorary member should be active, should contribute, and actually I hope the only difference to our regular members is that they have not the right to vote according to the treaty. But I think it's a very good procedure to involve them as early as possible, and I'm convinced when they play an important role in Brussels, it will strengthen their position also back home, towards their government, towards the social partners, to show that they are already gradually involved in the EU work. And this is actually what I think could be the role model for the future: gradual enlargement, gradual integration, step by step, to show that we are committed to these countries, especially from the Western Balkans, but also to the Eastern Partnership and neighborhood, that we are committed to their European path, and I think we should do everything that we don't lose them to other geopolitical players. I think it should be clear that Europe, they are part of Europe and they should be part of the European Union. As I said, these representatives will work on a wide variety of topics, also on cohesion policy, but also on agricultural policy, investment, and the internal market. And as a civil society gateway, the ESC is determined to support and empower civil society in the EU and in candidate countries as they move towards freedom, democracy, economic and social prosperity, and ultimately closer integration. So we have already the first experiences with them, the first study groups where we had candidate members from Albania participating in study group meetings, but also colleagues participating in a study group that took place in Montenegro, where we exactly discussed future of cohesion policy and future enlargement. And it was really inspiring to see how engaged these colleagues were. They were really waiting for an opportunity to contribute already to European integration. And once again, I'm proud that we are the first institution making this a reality. So we are really looking forward to appointed enlargement candidate members sharing ideas with their colleagues about policies that matter to everyone, such as promoting social and civil dialogue, creating jobs and decent housing, making industry more competitive, or even the future, as I said, of agriculture. So I'm convinced that gradual integration starts now and starts not only with the accession. It starts really now. Often, civil society also in candidate countries are overlooked in the accession handbook, but they shouldn't be. A vibrant civil society and strong social dialogue are indispensable for well-functioning democracies. Gradually integrating civil society from candidate countries into the EU will give them the ability to become as strong as they should be by the time of the accession. The findings from the debates we had already with those candidate members were also impressive. As I said, it is without question important to ensure that civil society organizations are more empowered to obtain the administrative capacity needed to be able to make use of cohesion policy and of cohesion funds. And this is why we highly recommend that cohesion policy in candidate countries should invest more systematically in human capital development, education and social integration to prevent and ease social inequalities. Promoting links with civil society organizations and engaging them in improving cohesion policy planning are essential. Ladies and gentlemen, I would like to conclude by saying that our committee will always be an ally of cohesion policy and of enlargement. We definitely need a new cohesion policy that tackles all of the real needs and inequalities facing society.
And in the light of this new EU political agenda and the upcoming elections, economic, social and territorial cohesion remains more than ever a fundamental objective and principle of the EU. We in the ESC, as representatives of civil society, will do whatever it takes to safeguard its principles and transform cohesion policy into a simpler, more diversified and more flexible tool. But I will not finish my speech once again without congratulating also Hungary for joining the European Union. I know we have a lot of challenges together ahead of us. We have also critical discussions, and we in the ESC, we understand ourselves as we are not politicians, but we are civil society representatives. We understand our committee also as a watchdog for democracy, fundamental rights and the rule of law. And so we will always be vocal. We will always be supportive if there are shortcomings, but we believe in cooperation and in dialogue. In this respect, I'm really grateful to be here, and I look forward to our future cooperation, especially to the Hungarian presidency. We received already a number of requests for exploratory opinions, and our committee is absolutely ready to contribute to make this a really substantial and successful presidency. And my last remark, I said it at the very beginning, I think we all together have to do everything to make the membership and the enlargement a success, also the past enlargement. And in this respect, I myself, on behalf of European civil society, we respect very much what has been done in enlargement countries, in member states who are not so new anymore, and we are absolutely committed to continue this path. In this respect, thank you very much, and I look forward to the debates and to the speeches here at this conference. Thank you very much. Köszönöm szépen Röpke úrnak az előadását. Látjuk, hogy az Európai Gazdasági és Szociális Bizottság az egyik legfontosabb, ha nem a legfontosabb testülete az Európai Parlamentnek, hiszen megteremti a hidat az európai polgárok és az Európai Parlament között, közvetíti azokat az igényeket, amik a civil szervezetek, a szakszervezetek, a munkáltatók, a munkavállalók, az egyéni emberek oldaláról felmerülnek, és remélhetőleg ezek a kérdések, javaslatok, adott esetben kritikák, ezek oda kerülnek az Európai Parlament elé, és tényleg vitatárgyát fogják képezni, és remélhetőleg kedvező megoldásokkal fognak zárulni. Magyarország, a magyar kormány ugye nagyon régen támogatja az EU bővítésének ötletét, és ebben is azt gondolom, hogy köszönettel tartozunk a bizottságnak, az Európai Gazdasági és Szociális Bizottságnak, amiért ezt a kérdést kiemelt prioritással kezeli, és igyekszik úgy előkészíteni, hogy maga az egész csatlakozási folyamat az minél simábban, minél zökkenőmentesebben, gördülékegyebben történjen meg. Még egyszer nagyon szépen köszönöm Röpke úr előadását. Itt egy kicsit az idővel előre haladtunk, úgyhogy most a kérdésekre már nem marad idő. Ellenben tisztelettel kérem Navracsics miniszter urat, hogy tartsa meg előadását arról, hogy is nézünk ki a kohézióval, felzárkózással a régiók területén. Köszönöm szépen, tisztelt elnök urak, tisztelt hölgyeim és uraim, köszönöm szépen a meghívást, és nagyon szépen köszönöm Röpke elnök úrnak a megerősítő üzeneteit a kohéziós politikával kapcsolatban és a kohéziós politika fontosságával kapcsolatban, hiszen valóban talán érthető az elfogultság részemről, mint területi kohézióért felelős miniszter részéről, hogy alapvetően fontosnak tartom azt, hogy a jövő Európai Uniójában is a kohéziós politika legalább olyan hangsúllyal jelenjen meg, mint az első 7 évtizedben, és ugyanakkor a kohéziós politika arra is jó példa számunkra, vagy minta számunkra, hogy megnézzük azt, hogy
hogyan is sikerült Magyarország első 20 éve az Európai Unióban. Ugye rengeteg vita van erről, jobbára érzelem vezérelte viták, ahogy a politikában az általában szokott lenni, de nem árt, hogyha az érzelem vezérelte vitákat némileg adatokkal is alátámasztjuk, vagy cáfoljuk, vagy alakítjuk legalábbis. Ez az előadás itt most ezt a célt szolgálná. A cím út a kiegyenlítődés felé, területi fejlődés és kihívások, ugyanis tulajdonképpen, ha röviden össze akarnám foglalni, akkor két hírem van itt a közönség és a külvilág számára, egy jó hírem és egy rossz hírem. A jó hírem az, hogy Magyarország, akárcsak a legtöbb közép-európai ország lendületesen csatlakozik fel az Európai Unió átlagához, tehát zajlik egyfajta területi kiegyenlítődés uniós szinten. A rossz hír pedig az, hogy országon belül sajnos ezek a területi különbségek nőnek jelen pillanatban, tehát miközben uniós szinten van egy területi kiegyenlítődés, addig úgy tűnik, hogy mindez országon belül nem tükröződik. De hát hogy lehetséges ez? Tehetjük fel a kérdést, hiszen ha az ország felzárkózik, akkor az ország minden részének fel kell zárkóznia azonos ütemben, gondolhatnánk mi. A válasz az már egy kicsit később lesz, hogy az érdeklődést fenntartsam, de addig is elmondanám, hogy mi a mi területfejlesztési politikánknak a célja. Van egy átfogó célunk, amelyet még az előző kormányoktól örököltünk, még a koronavírus járvány előtti időszakról, amelynek az a célkitűzése, hogy 2030-ra az Európai Unió 5 legélhetőbb tagállama közé kerüljünk, amelyen nyilvánvalóan a koronavírus járvány 2 éve, illetve az orosz-ukrán háború is módosíthat, illetve a peremfeltételeket átalakíthatja. Mi azért még egyelőre nem adjuk fel a reményt, és a lényeg az, hogy magának a területfejlesztési politikának is ezt a célt kell szolgálnia, azaz járuljon ahhoz hozzá, hogy minél élhetőbb országgá váljon Magyarország. Csak alá tudom támasztani ezt, amit Röpke elnök úr is mondott, minél magasabb a szint, a kohéziónak minél magasabb a szintje egy tagállam esetében, vagy egy ország esetében, annál versenyképesebb, annál élhetőbb egy ország. Versenyképesség és élhetőség nem zárja ki egymást, és jelen esetben a kohézió a kulcsa az egésznek. Ennek a számunkra a területfejlesztési politikában az előfeltétele a vidéki népesség megtartás erejének a növelése, azaz a vidék és a városok élhetőbbé tétele olyan intézkedésekkel, amelyek lehetővé teszik, hogy a vidéken is korszerű és magas színvonalú közszolgáltatásokkal találkozzanak az emberek, illetve városokban is megtalálják azt a közvetlenséget, azt az otthonosságot és azt a környezetbarát környezetet, amely pedig általában a vidékre jellemző. No, de nézzük fel annak a felfejtését, hogy lehetséges az, hogy Magyarország egyben felzárkózik az Európai Unió átlagához, másrészt pedig a területi különbségei nőnek. Itt van 2004-re visszavezethetően az egyes régióink fejlettségi szintje az Európai Unió átlagához viszonyítva, és ez már részben magyarázattal is szolgál, hiszen itt láthatják, hogy tulajdonképpen az Európai Uniós csatlakozásnak egy nagyon jelentős nyertese van Magyarországon, ez pedig Budapest, a főváros, amely már 2004-ben az Európai Uniós csatlakozásunkkor is az Európai Unió átlagát meghaladó fejlettséggel rendelkezett, tehát 129%-os rátával, és ez 2022-re 158%-ra, tehát 29 százalékponttal tudta növelni előnyét az Európai Unió átlagához képest, miközben, hogyha megnézzük az összes többi Budapesten kívüli régiót, akkor zajlik ugyan egy felzárkózási folyamat, de ez a felzárkózási folyamat lényegesen lassabb, ebből adódóan széttartó irányú. Budapest elhúz, Budapest egyre jobban teljesít, ha úgy tetszik, de sajnos nem húzza magával a vidéket. Itt most nem mennék el, mivel önkormányzati választási kampány van, ezért a szolidaritás és a területi összefogás releváns részeire, de mindenképpen érthetjük mindannyian ennek az üzenetét a jövőre vonatkozóan is. Két üzenet mindenképpen adódik. Egyrészt nem lehet olyan,
hogy Magyarországon Budapest ne kapjon támogatást ahhoz, hogy ezt a versenyképességi előnyét meg tudja tartani, és ebben a versenyképességi küzdelemben helyt tudjon állni. Másrészt pedig nem képzelhető el olyan területfejlesztési politika, ahol Budapest gyakorlatilag szigetként létezik, modernizációs vagy fejlettségi szigetként létezik, és a Budapesten kívüli régiók pedig egy sokkal lassabb tempóban tudnak csak növekedni. Ahogyan a vidéknek kell Budapestért felelősséget vállalnia, ugyanúgy Budapestnek is a vidékért, hiszen a település szerkezet, földrajzi adottságok, gazdaságszerkezeti adottságok mind-mind azt támasztják alá, hogy Budapestet és a Budapesten kívüli Magyarországot is egységként kell kezelni. De itt láthatunk különböző adatokat, amelyek további következtetéseket adhatnak nekünk. Egyrészt láthatjuk amellett, hogy Budapest milyen dinamikusan növekszik, láthatjuk, hogy a sokak által irigyelt Észak-Dunántúli régiók bizony korán sem tudnak olyan dinamikusan növekedni, sőt a Nyugat-Dunántúli régió, amit hagyományosan a legfejlettebb régiónak tartunk, az ma már nem a legfejlettebb régió, mert a Közép-Dunántúl átvette a fejlettséget. Nyilvánvalóan itt Nyugat-Dunántúl földrajzi helyzetének is különös vizsgálata szükséges, illetve ennek a következményeinek, és azt is láthatjuk, hogy az Észak-Alföld, a Dél-Alföld és a Dél-Dunántúl és Észak-Magyarország is egy sokkal lassabb felzárkózási folyamatot tudnak csak felmutatni. Ha megnézzük, és a régiós, már a nagy régiós, közép-európai régiók bajnokságában is elhelyezzük a magyar régiókat, akkor láthatjuk, hogy nagyjából 3 csoport bontakozik ki a magyar régiók számára. Az első Budapest, amely, mondom, magyar viszonylatban messze a legfejlettebb, sőt, Európai Uniós átlagot tekintve is az egyik legdinamikusabban növekvő térsége az Európai Uniónak. Ugyanakkor, hogyha megnézik, akkor egy nagyon kiélezett küzdelemben vesz részt, amely Zágráb, Bécs, Pozsony, Varsó, Bukarest és Prága alkot. Tulajdonképpen, és itt van a magyarázata a jó és a rossz hírnek, ez a versengés, ez a dinamika, ez a küzdelem az, ami ma az Európai Unión belül a kohéziós tendenciákat és dinamikát jelenti. A közép-európai nagyvárosi térségek húzzák föl az Európai Unió belső kohéziós folyamatait. Ez az, ami egyfajta felzárkózást és egyfajta területi kiegyenlítődést jelent nemzeti szinten, a nemzeti statisztikákat hasonlítjuk össze, és ha megnézzük a második és a harmadik csoportot, a második liga az a Nyugat-Dunántúl és Közép-Dunántúl, illetve ezzel együtt a nyugat-romániai, a kelet-szlovéniai, az észak-nyugat-romániai, a nyugat-szlovákiai régió, aminek mondjuk a csúcsán Burgenland van, vagy legjobb eredményekkel Burgenland rendelkezik. Láthatjuk, hogy itt már az EU átlag alatti teljesítmény látható, és vannak a felzárkózók vagy küszködők, Észak-Alföld, Észak-Magyarország, Dél-Dunántúl, Dél-Alföld, és velük együtt a Pannon-Horvátország, illetve Kelet-Szlovákia, amelyek pedig megint csak egy másik kategóriát, egy másik ligát jelentenek. A 3 csoport 3 különböző területfejlesztési, kohéziós politikai eszközrendszert kíván. Budapestnél egyértelmű, hogy itt inkább akadályelhárításról van szó, azaz Budapestnél azokat az akadályokat kell megszüntetni, amelyek esetleg csorbítják Budapest versenyképességi dinamikáját. Hasonlóképpen a Nyugat-Dunántúl és Közép-Dunántúl vonatkozásában olyan segítséget kell nyújtani, amelynek következtében ezek a térségek megállják a versenyt a környező régiókkal, Burgenlanddal, Pozsonnyal, szlovéniai régiókkal, illetve Dél-Németországgal és Észak-Olaszországgal, amely majd fogjuk látni, hogy egyébként az Európai Unió legdinamikusabb, legfejlettebb régióit jelentik, tehát egy nagyon kemény küzdelem vár az észak-dunántúli régiókra is, és vannak a harmadik csoportba tartozó régióink, amelyeket pedig fel kell zárkóztatnunk. Eddig is az Európai Uniós források felzárkóztatásra szánt részeinek jelentős része ezekbe a régiókba ment, de a jövőben is ezt kell biztosítanunk majd, hogy ez a felzárkózási folyamat dinamikusabb legyen. Itt láthatjuk most már még tágabb kontextusban, Európai Uniós kontextusban a fejlettségi lejtőt, vagy a fejlettségi emelkedőt, amely ugye azt a tanulságot is hordozza magával, hogy ellentétben a közhiedelemmel nem igaz az az állítás, hogy minél nyugatabbra megyünk, annál fejlettebb régiókkal találkozunk, hiszen az Európai Uniónak nagyjából a földrajzi közepén van egy észak-déli folyosó, Svédország, Dánia, Németország, Hollandia, Belgium, Észak-Olaszország, Ausztria,
és Dél-Kelet-Franciaországot magában foglalva, amely egyértelműen a legfejlettebb térségnek vagy övezetnek tekinthető. Tőle keletre találhatók a felzárkózóban lévő régiók, és tőle nyugatra, majd fogjuk látni, itt még fejlett régiókként tűnnek, de hogyha összehasonlítjuk a 2022-essel, akkor már láthatjuk, hogy ez egyre inkább megtorpanó régiók. A franciaországi, nyugat-franciaországi régiók, de hasonlóképpen mondhatjuk az észak-portugáliai régiókat, spanyolországi régiók egy részét megtorpantak a felzárkózásban, miközben itt is láthatjuk a 2004-eshez képest a 2022-es térképben, hogy a közép-európai régiók közül vannak olyanok, amelyek dinamikusan zárkoznak föl, sőt már a fejlettek közé tartoznak. Nézzék csak meg a volt Kelet-Németország régióit, ez a helyzet 2004-ben és ez a helyzet 2022-ben. Tehát Németország keleti részében, vagy a volt kelet-német részeken egy nagyon dinamikus felzárkózás figyelhető meg, de ez látható Csehország vonatkozásában, bizonyos magyarországi régiók vonatkozásában is, hogy itt van egyfajta dinamika, ellentétben a nyugat-európai, nyugat-franciaországi régiókkal, ahol pedig egyfajta stagnálás vagy megtorpanás figyelhető. És ugyanezt a térképet láthatjuk más színekben visszaköszönni a versenyképességi mutatónál. Minél zöldebb egy régió, annál versenyképesebb, és minél lilább, annál inkább hiányzik a versenyképességi komponens a régióból. Itt is, ha megnézik, akkor elég jól körülrajzolható ez az észak-déli folyosó, amely egyben versenyképességet is jelent, és attól nyugatra és keletre pedig látszanak azok a régiók, ahol versenyképességi deficit van. Ez azért fontos, mert azt mutatja számunkra, hogyha ez összevág, ez a két térkép, akkor ez azt is mutatja, hogy nem csupán fejlettségről van szó, tehát nem csak a jelenről beszélünk, nem csak a jelen különbségeit kell áthidalni, hanem ahhoz, hogy a fejlettségi küszöböt, a fejlettségi különbségeket át tudjuk lépni, illetve le tudjuk győzni, ahhoz a jövő kérdéseit is meg kell tudnunk oldani, az a versenyképességi kérdéseket is meg kell tudnunk oldani, hiszen egyértelműen látszik, hogy a fejlett régiók a versenyképesebbek is, és bár itt egy picit jobban állunk, hiszen versenyképesség szempontjából Közép-Európa egy picit jobban áll, mint fejlettség szempontjából, ez némi reményt ad nekünk, de a jövő fejlesztés politikája kapcsán gondolok itt az Európai Uniós források felhasználásánál és a versenyképességre jobban kell koncentrálnunk. Nézzük meg, hogy ez hogy néz ki magyarországi nagyobb bontásban. Hogyha megnézzük országunk egy fejlettségi mutatóját, ez pedig az álláskeresők aránya a munkaképes korú lakosságból, és ennek a változása 2004 és 2022 között, akkor elég jól kirajzolódó térképet láthatunk, szerencsére többnyire zöld. A zöld az azt jelenti, hogy csökkenés figyelhető meg, azaz az álláskeresők aránya egyértelműen csökken a munkaképes korú lakossághoz viszonyítva, de vannak olyan térségek, amelyek mind a mai napig még válsággócként azonosíthatók. Ezek a Budapesttől kicsit távolabb lévő, már az agglomerációs övezet, a szűkebb értelemben vett agglomerációs övezetből kieső, a tágabb értelemben vett agglomerációs övezetbe pedig még bele nem eső térségek, illetve Nógrád és Borsod-Abaúj-Zemplén, Heves környékén találhatunk ilyen területeket, tehát ez nagyjából jól kirajzolja azt, hogy a gazdaság szempontjából hol vannak az érzékeny területek, itt pedig a járások fejlettségét láthatjuk. Minél sötétebb kék egy járás, annál inkább az átlag alatti gazdasági fejlettségi helyzetben rendelkezik, és minél sárgább, minél sötétebb sárga, annál inkább az átlag feletti. És hogyha itt megnézzük a 2013 és 2021 közötti térképet, még egyszer itt a 2013-as, itt pedig a 21-es, akkor itt is láthatjuk, hogy ugyan van egyfajta felzárkózás, vannak térségek, hogy más nem mondjak, a kalocsai térség olyan, vagy éppenséggel lent a bajai térség olyan, amelyek felzárkózást mutattak, vagy dinamikusabb felzárkózást, és a fejlettségi átlag fölé kerültek, de összességében a mintázata mind a mai napig Magyarországon a járások fejlettségének az, hogy legalábbis a 2021-es adatok szerint, hogy az északkeleti határszélen, illetve a Dél-Dunántúlon találhatók az átlag alatti fejlettséggel rendelkező járások döntő többsége. Hozzá kell tennem, hogy 21 óta is
várható változás. Egyrészt a Miskolc-Kassai gyorsforgalmi út megépülése már most kezd látványos eredményeket hozni az északkeleti térségben, másrészt pedig a Miskolc-Nyíregyháza-Debrecen térségében történő külföldi befektetések olyan mértékben dinamizálják ezt a térséget, hogy ennek következtében ma már mi általában azt is szoktuk mondani, hogy nem kelet-nyugati fejlettségi különbségről, hanem inkább észak-déli fejlettségi különbségről kell beszélni Magyarország területén is, de jól mutatja ez a térkép, még egyszer mutatom a 13-ast és a 21-est, ennek a világosabbá válása, hogy az Európai Uniós források felhasználása milyen mértékben segítette a területi felzárkózást. Ez tette szükségessé azt is számunkra, hogy az egyébként kiváló 1996-os területfejlesztési törvényt, amiről nem azért mondom, hogy kiváló, mert itt ül az egyik alkotója, itt az első sorban, akit nagyon nagyra becsülök, hanem azért, mert az elmúlt 30 évben bizonyított, és ezek a területi folyamatok, a felzárkózás is azt mutatta, hogy akkor a kor színvonalán, sőt a kor élvonalába tartozó módon kodifikálta a fejlesztéspolitika lehetséges megoldásait és kereteit, de egész egyszerűen azóta annyi minden történt, ami sok szempontból ki kell, hogy egészítse az akkori koncepciót, hogy más nem mondjak, csatlakoztunk az Európai Unióhoz, illetve a területi folyamatok a közigazgatási egység alapú fejlesztéspolitika mellett legalább ilyen fontossá tették a térség alapú fejlesztést is, amelynek egyébként szintén megvannak a gyökerei az előző területfejlesztési törvényben is. Az új területpolitikának 3 pillére egy új területfejlesztési koncepció, amelyet most készítünk el, és ez adja majd az elkövetkező években az irányát a területi felzárkóztatásnak és kohéziónak. Egy új finanszírozási háttér, a területfejlesztési alap, illetve egy új területfejlesztési intézményrendszer, a területfejlesztési szolgálat, amelyet a jövő évtől kezdve alakítunk ki és építünk ki. Ennek eredményeként abban bízunk, hogy az új területpolitika a települések közötti versengés helyett az együttműködést fogja honorálni, és arra sarkalja az önkormányzatokat és az egy térséghez tartozó területi egységeket, hogy lehetőség szerint működjenek együtt. Kik azok, akik egy térséghez tartoznak? Itt látható egy olyan térkép, amely mutatja azokat a várostérségeket, amelyek a bizonyos szempontból azonos adottságokkal rendelkeznek, vagy legalábbis a gazdaságszerkezetben és a település szerkezetben sok hasonlóságot tudnak felmutatni, ezért közös stratégia megalkotására lehetnek alkalmasak, illetve azokat a funkcionális térségeket is, amelyek szintén nem kaptak elegendő hangsúlyt az elmúlt időszakban a fejlesztéspolitikában és a jövőben talán szerencsésebbek lesznek majd. A Budapest körül látható sárga, citromsárga, mondjuk gyűrű, ez a mostani agglomeráció evidencia, erre túl sok szót nem vesztegetnék, hiszen ma így hívjuk ezeket a településeket, hogy ez a budapesti agglomeráció. Valójában már nem csak ez a budapesti agglomeráció, hanem láthatják ezt a halványzöld félkört, amely nagyjából a Tatabánya, Székesfehérvár, Dunaújváros, Kecskemét, Eger városokat fogja össze egy övezetbe, és amely már ma tulajdonképpen Budapest agglomerációs térsége, anélkül, hogy közigazgatásilag egy egységet alkotnának, hiszen már innen naponta járnak be az emberek Budapestre dolgozni, és Budapest elszívó ereje, gazdasági, munkaerőpiaci elszívó ereje is nagyon erősen hat, és aztán látjuk a legszélsőt, a határ mentén húzódó városokat összefogó okkersárga övezetet vagy gyűrűt, amely pedig azon nagyvárosokat jelöli, amelyek a fejlesztéspolitika szempontjából is önálló decentrumok, azaz alközpontjai lehetnek a magyar gazdaságnak. Ebből a szempontból talán Debrecent látják most, ami a legeklatánsabb példája ennek az odaérkező beruházások révén, ugye mint az ország második városa, nagyon komoly erőfeszítések történnek arra, hogy Debrecen egyrészt a magyar nemzetgazdaságban egy önálló alközponttá nője ki magát, másrészt pedig, hogy a Románia schengeni övezethez való csatlakozása után nyilvánvalóan nagyon gyorsan kiélesedő Debrecen-Nagyvárad versenyt, vagy reményeink szerint együttműködést megalapozza azzal, hogy erős gazdasági pozíciókkal rendelkezik majd, illetve talán azt is, arra is felfigyelhettek, hogy az utóbbi időben Szegeden és Pécsett is nagyon komoly beruházásokat próbálunk vinni éppen ugyanebből a meggyőződésből eredően. Ez ugyanakkor azt is mutatja, hogy ezeknek a városoknak
egyben a határon átnyúló együttműködésre is fokozott hangsúlyt kell helyezniük, hiszen önmagában a belföldi vonzásterük nem elégséges ahhoz, hogy alcentrumként, alközpontként meg tudjon maradni. Egy újabb csatlakozási pont az Európai Uniós forrásokhoz, hiszen ez a határokon átnyúló gazdasági és egyéb szakpolitikai együttműködéseket teszi lehetővé. Illetve a funkcionális térségek közül kiemelném a Balatont, nem csak azért, mert a szívem oda húz, meg a választókerületem is ott van, hanem azért is, mert a legnyilvánvalóbb a köznyelvben a Balaton régióként való kezelése. Ugye ennek mi egy empirikus kísérletét is lefolytattuk 2023-ban a Veszprém Európa Kulturális Fővárosa program keretében, amikor Veszprém és 115 másik Bakony-Balaton környéki önkormányzat együttműködve bonyolította le az Európa Kulturális Fővárosa évadot, jó példát szolgáltatva arra, hogy a magyarok is tudnak együttműködni, hogyha arról van szó. És végül itt egy olyan térkép, amely pedig a város hálózatot és egyben a térségi fejlettség összefüggését is mutatja. Ugye meglehetősen sok városunk van, azt talán emlékeznek rá, hogy egy időben ez virtus kérdése volt az országgyűlési képviselők számára, hogy a választókerületükből minél több települést várossá tudjanak avattatni. Ennek következtében olyan települések is városi ranggal rendelkeznek ma, amelyek valójában térségi kisugárzással nem rendelkeznek. Ezért tartottuk szükségesnek ennek a térképnek az összeállítását, amelyek közszolgáltatások számának elérhetősége szerint rangsorolja a településeket. Minél kékebb és minél nagyobb egy gombóc, annál több közszolgáltatás érhető el, és minél halványabb zöld, és minél kisebb, annál kevesebb közszolgáltatás, és ez alapján lehet látni, hogy számos járásszékhely sem tud ma igazi területi központtá válni. Ha megnézzük itt ezt az övezetet, előjáróban mondom, mert hát, ha még majd az év folyamán többször találkozunk, és akkor majd rá tudjuk fűzni közös élményünkre a mondani valómat. Itt van egy olyan térség, amit jól látható, hogy tele van zöld kis pöttyökkel, azaz nem túl erős városokkal, és ha ezt megnézzük iskoláztatás szempontjából, egészségügyi állapot szempontjából, mobil lefedettség szempontjából, akkor azt láthatjuk, hogy egy több tényezős, összefüggő belső perifériáról van szó, amely egyébként kísértetiesen egybeesik azokkal a régiókkal is, amelyeket fel kell zárkóztatnunk. Ilyen értelemben a hazai területfejlesztési politika, a belső perifériák, a kisfalvak vagy városhiányos térségek és az Európai Unió kohéziós politikája és a régiók felzárkóztatása nagyon is szorosan összefügg számunkra, és itt a csattanója az egésznek. Köszönöm szépen a figyelmet! Köszönöm szépen miniszter úr előadását. Nyilvánvalóan ugye már a uniós csatlakozás óta dédelgetjük azt az álmot, hogy fölzárkózzunk az unió átlagához, és nyilván fölzárkózni úgy érdemes, hogyha nagyjából egyen-szilárdságban tud az ország fölzárkózni. Tehát teljesen indokolt az a törekvés, hogy a elmaradottabb régiókat, vagy a jobban leszakadt régiókat próbáljuk támogatni, és látható is, hogy az uniós források észszerű allokációjával sikerült is eredményeket elérni ezen a téren. Nyilván ehhez persze hozzájárult az a fajta iparfejlesztési politika is, ami igyekezett a beérkező külföldi tőkét az inkább elmaradottabb területek felé terelni, és nyilván további segítséget jelenthetne, hogyha a kutatást, fejlesztést is sikerülne valamennyire decentralizálni, és minél inkább az elmaradottabb térségek felé terelgetni. A magunk részéről, ugye a Magyar Közgazdasági Társaság ennek a törekvésnek a jegyében igyekszik minél több rendezvényét, komolyabb rendezvényét a vidéki városokba vinni, hogy ott is növelje az aktivitást, és tudjon minél több tagot gyűjteni, és tudjon minél több jó gyakorlatot elterjeszteni.
Mielőtt még felkérném Kovács Árpád urat az ő előadása megtartására, hogy nézzük meg mindezt financiális oldalról is, egy nyelvbotlásomat kell helyre tennem. Az imént az Európai Gazdasági és Szociális Bizottságot az Európai Parlament egyik legfontosabb, ha nem a legfontosabb testületének neveztem, ez tévedés, az Európai Unió egyik legfontosabb, ha nem a legfontosabb testületéről van itt szó. Elnézést kérek nyelvbotlásért Röpke elnök úrtól, és akkor Kovács Árpád urat kérném. Jó napot kívánok mindnyájuknak, kezit csokkolom. Megtiszteltetés, hogy ezen a konferencián elvileg úgy volt, hogy ez a záró előadása lesz tele barátomnak a felkérésére. Hát mindegyük tulajdonképpen a pénzről szól, mindenhöz pénz kell, nem csak a háborúhoz, hanem a Montecuccoli után, hanem a békéhöz is pénz kell. És hát tulajdonképpen én, amit itt szeretnék fölvázolni, az tulajdonképpen az Európai Uniónak a békeüzemmódban való működésének az egyik legnagyobb innovációja, ami a független fiskális intézményeknek a bizonyos tipizálása során egy önálló intézménytípust hozott létre, ez pedig a Költségvetési Tanácsok intézményét, és hát szerencsém volt, hogy ezt jó ideig tudtam művelni, és hát tulajdonképpen a nagy elődöktől, akiket én rendkívüli módon tisztelek a vitáink ellenére is, a Kopics Györgyre gondolok például, vagy a Jankovics Lászlóra, aki kiváló szakember ezeknek a témáknak. Tulajdonképpen én szeretném fölvázolni, hogy ez mit is jelent ez a dolog, és mit jelent tulajdonképpen az Európai Unió, és mit jelent egy nemzetállamnak a szempontjából is ez a fejlesztési fázis. Hát tulajdonképpen én úgy indulok ki ebből, hogy a szabályalapú költségvetés, amikor nem pusztán arról van szó, hogy betartsuk általában a szabályokat, hanem valamilyen paramétereket rakunk a költségvetési tervezés folyamatára, az a valóságnak a figyelembevételére kérdez, tulajdonképpen benchmarkokat rak bele abba a tervezési folyamatba, ami megszólaltatja tulajdonképpen azokat a valóságos és elméleti csengőket is, amelyek arra késztetnek egy kormányzatot és magát az uniót is, hogy a megvalósítás folyamán vegye figyelembe azokat a korlátokat, tehát a valóságról álmodjon, ami néha Gárdonyi szerint szebb, mint az álom, a valóság, de hát azért ez a gárdonyi gondolkodás módjában jelent meg annak idején, és az ő életében sem egészen így működött. Tehát ez egy kockázatmenedzsmenti eszközzé válik, és hát a megalapozott tervezésnek a feltétele, hogy ez miért van erre szükség, tulajdonképpen ez egy dél-amerikai helyzetből kiinduló állapot volt, a túlköltekezési hajlam, az adakozás az minden kormányzatnak tulajdonképpen egy hatalom megtartási és stabilizációs törekvése, emberi szempontból is és abból a szempontból is, hogy a hatalom azért mindenféleképpen a finanszírozhatósággal összefügg, és ezek a dél-amerikai kormányzatok az 50-es években, 60-as években tulajdonképpen egy olyan túlköltekezési hajlamot mutattak fel, ami hát Kopics György úr, nagy elődünk, az a fiskális alkoholizmusnak az összefoglaló kifejezésével jellemezte ezt, és hát a nagy berúgások után általában rettenetes macskajaj szokott bekövetkezni, ami magával hozta természetesen a következő forradalmat és a következő huntának az uralmát, és aztán megint újra épült föl valamennyire az ország, Argentínát, Brazíliát, Uruguayt, és a többieket mind lehet sorolni. Tulajdonképpen az innováció az IMF-nek ezekben az országokban való képviseletéből származott. Na most tudományosítva, Európára fordítva a dolgot, a tartós hiány, a növekvő eladósodás csökkenti a közösségi tartalékokat, meg a megtakarításokat, csökkenő megtakarítás növeli a reálkamatokat, az államháztartás finanszírozása megdrágul, a napi működésfejlesztési forrásokat von el, ami hosszabb távon visszaveti a foglalkoztatottságot, csökkenti a tőkeállományt,
magas ikerdeficit indul el, és a magas ikerdeficit mérsékli a növekedés lehetséges ütemét. Mindezeket a dolgokat végigpróbáljuk magyarok mi is a különböző időszakokban. Emeli a reálkamatokat, így kétszeresen is nehezíti az adósságnak a törlesztését, és meghatározza az adósságpályát is, ami aztán magas költségvetési hiány, adósságot, beruházások csökkenéséhez vezet. Növekedéssel, alacsonyabb növekedéssel jár együtt, miközben a szolgáltatások is pénzfalókká válnak, egyszerre jelenik meg a pazarlás és a pénzhiánynak a vonata, és a túlzott újraelosztás egy magas adószintet eredményez, egyszerre jelenik meg a forráshiány, pazarlás közigazgatásban és a szolgáltatásokban is. Aztán a magas adószint károsan hat a munkavállalásra, a humántőkébe való beruházásokra, egyre ösztönzi az adókerekülést, és hát egy társadalmi-gazdasági csőd felé való mozgásra kényszerítette, most maradjunk a dél-amerikai államoknak a világában. Na most ebből adódóan tulajdonképpen ez egy devilis, szörnyűséges kör, ami a világban, Svédországban is volt egyébként ilyen időszak, európai államok jó részében megjelent, tipikusan a fejlődő államoknak a sajátossága ez, tehát az ambíció és a lehetőségnek az összhangjának a kérdése. És ezt a devilis kört kell tulajdonképpen egy angyali körré, egy emelkedő spirálissá formálni, és ennek az innovációnak a lényege az volt, hogy egy felelős költségvetési politikát kell levinni, aminek alapvető céljai azok, hogy az újraelosztás mértékét az előző célok eléréséhez szükséges szintre korlátozza, és mint a fogaskerekek összekapcsolódnak a költségvetésen tartós egyensúly közel növekedés, a hosszú távú regionális globális versenyképesség és az államadósság fenntartható szintjének az ügye, és hát érdekes itt a három fogaskerék, én mérnök ember vagyok, ezek egymással szembe forognak azért. Ezt látni kell, hogy ez nem olyan játékos dolog, és bármelyikhoz hozzányúlunk, a másik irányba kezd forogni az egésznek a rendszere. Tehát ez egy olyan feladat egy kormányzat, akár európai szintű, akár országos szintű kormányzat részére, nemzeti kormányzat részére, ami egy bonyolult egyensúlyi érzékenységet és egy nagyon nagyfokú valóságérzékenységet követel. Na most a Maastrichti kritériumrendszer, és innen jön be ez az innováció, tulajdonképpen a szabályalapú európai szintű költségvetésnek a alapját jelenti, politikai szabályokat vezetnek be szakmai alapon. Ez egy rendkívül érdekes innováció volt, tulajdonképpen a 3%-os hiányküszöb, aminek a tudományos alapja egy ökölszabály. Lehetne 3,1, lehetne 2,9, 3-at állapított meg valamikor az Európai Unió. Én évekig kutattam, hogy ennek van-e valamilyen tudományos számítás. Ennek az körülbelül, hogy ez a 3%-os hiány az, hogy ennek a finanszírozása megoldható, ha ügyesen veszik föl azokat a forrásokat, amik fölgyorsíthatják a fejlődést, akkor ezek kigazdálkodhatók, nincs eladósodási következménye ennek a folyamatnak. És hát ebből adódóan a Maastrichti kritériumrendszernek a másik tétele is, az államadósságnak a mértéke is egy hasonló ökölszabálynak a világba tartozik. Ennek a stabilitásának az érdekessége, hogy ez tulajdonképpen 20 éve lényegileg érvényben van, ez a Maastrichti szabályrendszer, mivel a mostani gazdasági kormányzásnak az új alapelveiben is a 60%-ot is és a 3%-os hiányküszöböt is fenntartották, és fenntartották tulajdonképpen a kamatpolitikának is a nagyon egyszerű, ilyen követhető mértékét. Tehát nem lehet túl bonyolítani valamit. Ugyanakkor a szabályozásnak egyszerűnek kell lenni, és kiszámíthatónak kell lenni az alkalmazkodás során. Na most ebből adódóan mi ennek az innovációnak a lényege, ami a világban elterjedt, és ami az Európai Unióban költségvetési tanácsi rendszerként jelent meg. Költségvetés politikai szabályokat hoztak létre, egyensúlyi szabályokat, nem lehet 60% fölött az államadósság, a halmozott mértéke, az hiány kritérium az 3% a
a kívánatos. És hát lehet azt csinálni, hogy kiadási plafonokat hoznak, lehet, hogy a GDP arányában kell ezt meghatározni, ebben lehet változtatni. Vannak eljárási szabályok, például középtávú költségvetési tervezést, kiadásokat, ellentételező költségvetést. Ennek számos eszköze van, átláthatósági normákat vezet be, eredményszemléleti számvitel, beszámolási rendszer, stb. És hát végül megjelenik az az intézmény, amit szerencsémre én is 12 éven át boldogíthattam, intézményes szervezeti és garanciális elemeket teremtenek az átláthatóság érvényesülésére, ez a bizonyos költségvetési tanácsi intézmény, ami működhet úgy, hogy sok tagja is van, működhet úgy, hogy a számvevőszéknek valamilyen filiájaként működik, mint Franciaországban, működhet úgy, hogy a Nemzeti Bank, mint háttérintézmény jelenik meg, de mindenféleképpen a kormányzattól független intézményként látják ezt. Na most hát ezeknek az intézményeknek a szervezése, és azért érdemes erről az Európai Uniós csatlakozásunk kontextusában is beszélni. A pénzügyi válságot megelőzően, ha jól látom, 8 olyan intézmény volt, az kilóg belőle a lengyel intézmény, ami a kormányhoz tartozott, de hát a lengyel államadósság köszönhetően Jaruzelszkinek és annak, hogy olyan közútállatnak örvendett ez a rezsim, amit Lengyelországban a rendkívüli állapottal bevezettek, hogy nem kaptak pénzt, és egy rendkívül mély szintje volt ennek a szituációnak, tehát nagyon furcsa módon Csehszlovákia és Lengyelország a rendszerváltozás utáni időszakban külső tehertétel nélkül tudott nekivágni igen mélyről természetesen ennek a felzárkózásnak a folyamatának, még a boldogabb barakkok, mint Magyarország, ami jól nagy eladósodottsággal tulajdonképpen létezett, egy nagyon nehéz helyzetben, egy nagyon magas államadóssági szinten indult el ennek a folyamatnak, és hát jól látható, hogy itt ezek az országok tulajdonképpen a pénzügyi válságot megelőzően jól teljesítettek, és majd a végén mutatok olyan ábrát, amin jól látható, hogy tulajdonképpen milyen eredményeket lehet tulajdonképpen ennek a módszernek, hangsúlyozom, békeidőben tanúsítani. A 2008-as válság tanúsága után vezették be tulajdonképpen az Európai Unióban gazdasági kormányzásnak azokat a garanciális elemeit, aminek a továbbfejlesztése most fog a 2024-es évben bekövetkezni, egy újabb, elképesztő kettős válság után, amiből még nem jöttünk ki, ami megint nem békeidős működési mechanizmus jelent, nevezetesen ez a Covid időszak és a ukrán háború időszakának az ügye, és hát gyakorlatilag minden ország megteremtette a maga ügyeit. Érdekes módon Lengyelországban nem csinálták meg ezt az intézményt, ennek az oka valószínűleg a politikai megosztottság is, mert ezeknek az intézményeknek a semlegességének a biztosítása, vagy a benne dolgozó személyeknek, vagy pedig a szervezetnek az egyensúlyi felépítésével függ össze. Voltam Lengyelországban nem olyan régen előadást tartani ezekről a kérdésekről, a magyar tapasztalatokról. Meghallgatták, de azóta sem tudtak változtatni, talán a politikai döntetlennek, vagy a döntetlen közeli állapotnak a függvényében. És hát a OECD országokban is működik ez, körülbelül 52 ilyen intézmény volt, avval a különbséggel, hogy van olyan, mint az Egyesült Államokban, ami a Congressional Budgetary Office-t jelenti, ami egy független fiskális intézmény, van olyan, ahol a Knessethöz tartozik, és vannak olyan országok, amiben van megközelíthetőség szempontjából 3 intézményt is tartanak, egy tervhivatalszerűt, egyet a parlamenti használatra, egyet pedig a Nemzeti Banknak a világában, ez például a szomszédos Ausztriának a jellemzője, de Hollandiában is van egy ilyen megoldás, tehát ötvöződik tulajdonképpen a régi tervhivatali gondolkodásmód, a hosszú távú tervezésnek, stratégiai tervezésnek a világa és a napi egyensúlyi kérdéseknek. Van, ahol ez egy intézményben van megtestesítve, van, ahol ez több intézményre van szétbontva, és ezen keresztül érvényesül ez. Na most a jellemzője ezeknek az intézményeknek, hogy nem nagy létszámú intézmények. Tehát általában egy
olyan tanácsadó testületet vesznek körül, amelyek biztosítják azt, hogy működjenek. A közhatalmi jogosítvány kérdése érdekes ez. A közhatalmi jogosítvány kérdése rávilágít arra a problémahalmazra, hogy milyen a demokratikus működésnek a ereje és a kulturáltsága az adott országban. Van, ahol egész egyszerűen elég azt mondani, hogy ne csináld így, és akkor a működési mechanizmusok ezt kiegyenlítik. Van, ahol vaskos szabályozást kell erre alkalmazni. Magyarországon a 2008-9-es válság és az akkori kormányzásnak a ügyei miatt tulajdonképpen ez úgy alakult, hogy példanélküli erős felhatalmazású intézményt hoztak létre, aminek az intézményi jogosítványait más országokban is hasonló módon most az új európai gazdasági kormányzási szabályokkal megkívánják erősíteni, és kívülről Európai Uniós intézményi instruálással is óhatják ezeket az intézményeket segíteni. Ez egy új helyzet. Európai Uniónak is van Költségvetési Bizottsága, Fiskális Bizottsága. Ez a bizottság jó sokára jött részre, tehát több évtizedes húzavona után tudták ezt megalkotni. Tanácsadó szerepe van. Egyelőre a hatásköre az Európai Uniónak a közös valutáját használó országokra terjed ki, de hatóköre ennek ellenére sokkal nagyobb. Jól látható, hogy ezeknek vannak együttműködési fórumai, egy független fiskális intézményeknek az együttműködési fóruma, OECD, a ECOFIN, kétoldalú kapcsolatok, IMF, az Európai Központi Banknak a komplex kormányzási elképzelése, tehát egy nagyon érdekes pénzügyi kormányzási network alakul ki ezeknek a tekintetében, és amelyek egyesíti tulajdonképpen a pénzügyminisztériumi hálózatokat, a nemzeti banki hálózatokat, és egyesíti tulajdonképpen azokat a független szervezeteket, amelyek Magyarországon is ezzel együtt létrejönnek. Hát a fiskális fegyelem, stratégiai alkotás, allokáció, a hatékonyság kérdése, és hát a hasonló mandátum, felelősség, elvárt eredmény jelenik meg ezeknek a ügyeknek, és hát tulajdonképpen azt lehet mondani, és a vége felé tartva a gazdasági kormányzás reformjára vonatkozólag, hogy tulajdonképpen látható volt, hogy ezek a szabályok nem igazán rugalmasak. És egy olyan helyzet állt elő, részint kényszer következményében is, hogy le kellett állítani a válság és a Covid-válságnak a hatására, mert egyszerűen azoknak a paramétereknek, mechanikus szabályoknak nem volt értelme vezetése, amikor a lét-nem lét kérdésével küzdött Európa, de ugyanakkor ez az időszak felhasználtatott arra, hogy gondolkozzanak azon, hogy a hogyan tovább kérdésében, amikor visszatér a normalitás, ha úgy tetszik, a világban, sajnos nem tért vissza, ezért ezt előre kell bocsátanunk, tulajdonképpen milyen irányba kell elmozdulni. Tehát az adóssághorgony differenciált legyen, tehát az országokhoz alkalmazva egységes operációs cél legyen a kiadások alakulása is, hát általános mentesítési záradéknak a lehetősége is megjelenjen, és hát itt is megjelenik az a három együtt forgó fogaskerék, különböző irányokat tartalmazó, amivel kell lenni. És hát ebből adódóan a Tájgeszen úrnak a előadásából vettem át ezt az ábrát, aki az Európai Fiskális Bizottságnak a elnöke volt éveken keresztül, egy rendkívül kellemes úr, és hát ő tulajdonképpen ebben az ábrában vezette föl, hogy a szankcionálés, a szabálynak való megfelelés, ellenőrzés és hogyan alakult. Most, ha azt nézzük, hogy a GDP alakulása és az európai gazdasági kormányzás hogyan alakul, akkor azt lehet látni, hogy a 2004 és 2010 között ez a csatlakozó országokra is vonatkozik, részben egy rendkívül hullámzó, szétszórt görbe alakult ki, és a válság után részben a bevezetett szabályok hatására a GDP-nek az alakulása együtt mozgott, igaz, együtt is zuhantunk be a Covid-válságnak a tragédiájában, és hát azt is lehet látni, hogy tulajdonképpen a Covid-ből való kiugrás után
együtt is mozdulunk vissza az ukrán háborúnak a terheinek a súlya alatt az Európai Unióban. Tehát azt tudom mondani, hogy ez a nagyszerű innováció, amely a költségvetési tanácsok és az európai költségvetésnek egyrészt az Európai Uniószerű működésnek a segítésére is, mint innováció a brüsszeli bürokratáknak a körében megjelent, de ugyanakkor egy megfelelő használat mellett a nemzetállami létet is használja, békeidőben nagyszerűen működik, egyelőre zavart körülmények között ennek a működési mechanizmusa nem olyan jó. Jól látható, hogy a GDP arányos államadósság azért csökkent ennek a szabályozásnak a hatására. A 2010 és a 2019 közötti időszakban jól láthatók, hogy a gazdasági kormányzásnak a modelljeinek milyen hatásmechanizmusa voltak, és az, ami érdekes ebben, hogy ugyanakkor, miközben a másik két területen lehetett azt előidézni, hogy a GDP arányos hiány, a GDP együttmozgása az nagyjából hasonló trendeket mutasson, hát a hiány vonatkozásában hát egy elképesztő káosz, a Bartók mikrokozmosza az kutyafüle ahhoz képest, amit ezek a vonalak ábrázolnak számunkra, ami nem jelent jót. Ez azt jelenti tulajdonképpen, hogy azokban a körülményekben, amikor az Európai Unió nehéz helyzetbe kerül, akkor nagyon nehéz megtalálni azokat az arányokat, ami a egységesítő törekvések és ami nemzetállami létnek a tudatossága és az eltérő körülményeknek a figyelembevételének a időszakának van. Köszönöm szépen a figyelmet! Köszönöm szépen Kovács Árpád úrnak az előadását. Nyilvánvaló, hogy a Covid, utána következő háborús krízis az megdobta az inflációt elég rendesen, az infláció fölé mészett egy csomó tartalékot, tehát igazából elég nehéz helyzetbe került mindenki, aki költségvetés tervezéssel foglalkozik. És hát most minden ország próbálja úgy, ahogy a költségvetését helyre rakni, ami nem könnyű, mert ugye itt hozzá kell nyúlni olyan támogatásokhoz, amiket részben a Covid, részben a háború okozta energiaválság vagy energiaszűkösség váltott ki, és hát ezek ugye népszerűtlen intézkedések, most már elég sok országba kezdik az ilyen energiatámogatásokat visszavonogatni, ez nálunk még nem következett be, de talán egyszer majd eljön. Tehát a költségvetési tanácsoknak komoly szerepük van, hogy féken tartsák az egyes országok parlamentjeit, hogy a költségvetések azért olyan határok között mozoghassanak, amik még megengedhetők. Hát ugye most elég, ami Magyarországot illeti, hát elég komoly kihívásokkal küzdünk a költségvetés terén. A Covid dobta meg először nagyon keményen a költségvetési irányt, utána az energiaválság, az már előhozta az ikerdeficitet is, és hát most szép lassan kászálódunk ki belőle, nem olyan ütemben, mint amilyenben szeretné a kormány, de azért valamennyire javul a helyzet. Most a folyófizetési mérlegünk az már masszívan pozitív, és végül is ugye egész friss hír, hogy múlt pénteken a Standard & Poor's hitelminősítő is elismerte azokat a törekvéseket, amiket a kormány tett, és nem változtatott az ország hitelminősítésén, ami mindenféleképpen egy jó hír, még van 2 hitelminősítő ebben az évben, hát reméljük, hogy ők is hasonlóképpen elismerik azokat a lépéseket, amiket a kormány tett. Köszönöm még egyszer Kovács Árpád előadását, köszönöm a türelmet, és egy 15 perces szünetet javasolnék most, kávészünetet, ami után akkor Barát Etele úrnak adnám át a pódiumot, és utána következik egy érdekes panelbeszélgetés, ami azt gondolom, hogy megéri a figyelmet, és megéri, hogy még minél többen maradjanak. Köszönöm szépen!